Szép napot, barátaim! Sziasztok! Hosszú idő után egy újabb videóval, készülékbemutató videóval jelentkezünk. Egy kínai cégnek a 6 és 10 tálcás aszalóját szeretném a mai nap bemutatni. A nagy, hosszú nyári meleg után, 40 fokos nyári meleg után, itt július vége felé 2015-ben megérkezett egy kis leülés, és boltunkban megérkezett ez a két új aszalógép is. Ez a 10 tálcás, ebben a kartondobozban pedig egy 6 tálcás modell található. Mint látjátok, egy egyszerű, semmi csicsa nélküli kartondobozba érkezik a készülék. Ki is bontom a 6 tálcásat, és utána bemutatom a szerkezetet. Ez egy teljesen új készülék a palettánkon. Még nem szerepelt, úgyhogy bízom benne, hogy jól fognak működni. Így az első tesztek alapján maga a beállíthatóság és hatékonyság meggyőző volt. Kivesszük a kartonból, ezt odaadjuk. Egy nylon zacskóban található, illetve van hozzá egy angol nyelvű használatutasítás, természetesen egy magyar nyelvűt mi adunk hozzá garancialappal együtt. A készüléknek nincs neve, úgyhogy mi adtunk neki nevet. És az lett a neve, hogy Shenzhen. Shenzhen 6, illetve Shenzhen 10 tálcás készüléket. Így néz ki, ugye látszik a méretbeli különbség. Hát gyakorlatilag 4 tálcával kisebb a 6-os. A tálcák műanyagból készülnek, természetesen BPA-mentes a készülék, illetve minden műanyag alkatrész. Az Excaliburhoz képest ugye itt hosszúkások a tálcák, tehát téglalap alakúak, meg ugye a Excaliburnál ott kocka alakúak. Méretben, ha jól emlékszem, ez 27, a hasznos méret 27 cm hosszú, és 22 széles, 22,5 széles. Ez a hasznos méret, amit lehet használni, tehát ez a belső méret. Nem teljesen ki a keret széléig. Ezeket kényelmesen ki lehet húzgálni. Mint látható, a készüléknek nincs eleje, tehát nincs olyan eleje, mint az Excaliburnak, amit le lehet akasztani, hanem egész egyszerűen úgy oldotta meg a gyártó, hogy magának a tálcának az elejét gyakorlatilag meghagyta ilyen magason, és ez szolgáltatja a készülék elejét, hogyha teljesen mélyre toljuk. Jó, a hőeltávozás a tálcák között, a két szélén, ugyanúgy, mint az Excalibur esetében távozik a hő, illetve a pára. Jó, hogyha kihúzgálom a tálcákat, akkor bele tudunk kuppantani a belsejébe. A körtálcás aszalókhoz képest ennek is az a lényege, hogy hátul található a fűtőszál 600 wattos, illetve a ventilátor, ami a tálcák között nyomja át a beállított meleg levegőt, és így egyenletesebb a száradás, illetve nem kell cserélgetni a tálcákat. Jó, szerintem leakasztom egy kicsit a kamerát. Megpróbálom, nem tudom, hogy be tudunk-e látni. Azért be lehet így is látni, igen. Jó, tehát van egy védőrács a készülék elejében, és amögött található a ventilátorlapát, ami rozsdamentes, én úgy láttam, hogy acélból készült. A kis ventilátormotor, illetve a 600 wattos fűtőszál. Jó, a készülék tetején található a beállíthatóság, a hálózati bekapcsoló gomb, a hőfok-szabályzó gomb Fahrenheitben van megadva, de ez mi a magyar használatutasításban megadjuk természetesen a Celsius fokbeállításokat, illetve a 40 órás időzítőnek a beállítása található itt a panelon, a panel tetején. Jó, készülék hátulja, semmi extra. Lemezből készült, és arra vannak felfogatva gyakorlatilag a
ventilátor és a fűtőszál. Jó, a határcásban is 600 wattos fűtőszál található, illetve a víztárcásban is. Ugyanaz a fűtőszáltól, ugyanaz a motor. Itt tényleg csak annyi a különbség, hogy a szekrényház, illetve a tárcák azok kevesebbek és alacsonyabb a 6-os a 10-eshez képest. Mindjárt bedugom, megnézzük és elindítom a készüléket, illetve megmutatom, hogy lehet beállítani az időzítőt rajta. Hozzunk hozzá egy kis áramot. Jó, idehozom a kamerát szerintem, mert most már nem érek oda a kábellel. Jó. Tehát akkor a beállítása. Először is be kell nyomni a főkapcsolót. Ilyenkor látszik, hogy elkezd világítani a főkapcsoló, billenőkapcsoló gombja, illetve megjelenik a időzítő óra, digitálisan mutatja. A Shell gomb folyamatosan 2 másodpercig való nyomvatartásával elkezd villogni az óra. Az mellette lévő, a Shell gomb mellett lévő app beállítással tudjuk gyakorlatilag a órákat beállítani. A Start, illetve Down gombokkal pedig visszafelé tudjuk léptetni az órákat. Tehát 40 óra. Jó, maximális. Jó, beállítunk 1 órát, ha még egyszer megnyomjuk a Shell gombot, akkor átvált a percekre. Ezek a percek ugyanúgy fölfelé. A perceket tudjuk megadni, lefelé egyből tudunk ugrani a 59-re. Tehát gyakorlatilag 41 órát tudunk beállítani, mert 40 óra és 59 perc az a hasznos, illetve a leghosszabb időtartam, amíg a készülék működhet. Hogyha ez kész, akkor újból megnyomjuk a Shell gombot, akkor rögzítődik a hőfok vagyis az időzítő beállítás. Beállítjuk a hőfokot. A 115 Fahrenheit, az körülbelül ilyen 45 fok környékén van, és akkor a Start gomb megnyomásával tudjuk indítani a folyamatot. Megállítani a középső gomb, a zárt gomb megnyomásával tudjuk a készüléket. Jó, és olyankor, hogyha nem szeretnénk tovább asszalni, akkor ki tudjuk kapcsolni, illetve ki lehet kapcsolni. Célszerű mindig először megállítani az asszalást, és utána a hálózati kapcsolót kikapcsolni. Jó, bekapcsoljuk még egyszer. Shell gomb 2 másodperc. Most csak beállítunk 1 órát, még egyszer Shell gomb. Rögzítjük, Start. Indul az asszalás. Most már érezni is, hogy jön a meleg levegő. Hát így néz ki ez a készülék. Teflex lapok külön vásárolhatók a szerkezethez. Ezzel is tudunk készíteni természetesen folyékony alapanyagokat. Hát nem tudom, talán elmondtam mindent, amit el lehet ezekről a készülékekről mondani. Nem egy túl bonyolult szerkezet, amiről beszélünk. Úgyhogy remélem, hogy jó hatásfokkal is dolgoznak, hisz ez egy teljesen új termék. Jelen pillanatban most kezdtük el a forgalmazását, úgyhogy várjuk a visszajelzéseket a készülékkel kapcsolatban, de én azt gondolom, hogy árérték arányban egy kiváló szerkezetet kapunk 6, illetve 10 tárcás kivitelben. Nem tudom, van-e még valami, amit el kellene, hogy mondjak. Hogyha valami kimaradt és időközben eszembe jut, akkor úgyis a videón feliratozom. Ha pedig nem, akkor várok mindenkit szeretettel. További szép napot, és tudjátok, addig is legyetek rosszak. Sziasztok! Egy kicsit visszajöttem. Amit elfelejtettem mondani, a készülékekre 1 év garancia van, és amit még célszerű megtenni, illetve megcsinálni, hogy amikor beállítottuk a kívánt hőmérsékletet, akkor beteszünk ide középre egy szobai hőmérőt, és ellenőrizzük a
hőfokot a készülékházban. Hagyjuk benne egy 20-25 percig legalább, hogy biztos legyen a mérés. Jó? Nagyon-nagyon pontosan azért ők sem tudják beállítani ugyanúgy, mint az Excalibur, de azért elég pontosan működik ez a készülék, tehát a beállított hőfokot elég pontosan tudja tartani. Úgyhogy mi ezt tapasztaltuk, mi megmértük, és szóval ez tényleg, én úgy látom, hogy nagyon-nagyon jó működik maga a hőfok beállítás, illetve a készülékben a hőfok megtartása. De természetesen erről is egy termosztát gondoskodik, kibe-kibe kapcsolással. A fűtés az nem folyamatos, tehát nem folyamatosan 600 watt, hanem amikor eléri a készülékházban a hőmérséklet a beállított hőfokot, akkor kikapcsol, amikor esik a hőfok a készülékházban, akkor újból bekapcsol. Kibe kapcsolja a hőfokot. Jó? Ez ennyi még, amit el szerettem volna mondani. Na, most már aztán tényleg megyek. Csumi, csá!